Igen, ez egy karácsony utáni karácsonyi videó. De úgy érzem, hogy még tart a feeling és még időben aktuális ez a videó. Vagy nem? Sziasztok! Ez itt a Stádium, én Norbi vagyok, és ebben a videóban a reszkesetek betörőkről szeretnék elemezni pár történést. Mert nincs karácsony Kevin nélkül. Intro. Hogy mit is elemeznék? Ugyebár minden évben nézem, és mindig úgy néztem, hogy jó szórakoztam is. Ugyebár minden évben nézem, és úgy néztem mindig, hogy szórakoztam és jót nevettem rajta. De idén jobban, úgymond, filmes szemmel figyeltem meg a filmet, és észrevettem egy pár dolgot, ami ellentmond, vagy túlzásba viszi a fizika törvényeit. Eltekintve attól, hogy Kevin csapdái jóformán halálosak, viszont nagyon ötletesek, ezt a brutalitást nem figyelve emelek ki pár olyan dolgot, ami a szórakoztatás kedvéért kicsit el van túlozva a filmben. Első rész. Kevin a szánkóval úgy veszi a kanyarokat, mint Hamilton. Az első részben, amikor Kevin élvezi az egyedüllétet a házban, kihasználja az alkalmat és kisrohan a szánkóval a házból. Viszont akkor egy furcsa dolog történik. Mutatom. Nézzük meg újra! Ha kihúzunk a szánkóval egy egyenes pályát, akkor láthatóan a szánkó neki menne a falnak. De Kevin profi vezetővinájának köszönhetően ez nem történik meg. Második rész. Marv lendület nélkül 5 méter csúszik, majd rádül egy festékes szekrény anélkül, hogy hozzáért volna. Biztos csúszatok már el életetekben. Na de így! Mutatom, miről beszélek. Hősünk Kevin trutyjában látványosan elcsúszik és földet érve, mintha valami fal felé rántaná. Majd a szekrényhez érve, az rá is dől. Szegény, pedig óvatos volt. Ilyen ez a fizika. Második rész. Egyensúlyozó szerszámos szekrény. Mutatom. What's that sound? Ez a szekrény a vertikális állását megtartva jobban tud lemenni a lépcsőn, mint egyes emberek. És ilyen lassú sebességgel képes ajtót kitépve eltolni 2 embert és hozzájárulni a falhoz. Wow! Pedig a valóságban a lépcsőnél már eldőlne. Második rész. 10 kilótól több mint 10 kiló vas. Amikor Kevin betöri a játékbolt üvegét, hogy beindítsa a riasztórendszert, és hogy kicsalja Harryt és Marvot az épületből, egy elég érdekes dolog történik. Mutatom. Harmadik rész. Lebegő betörő. Utoljára ezt a csapdát még a Scooby-Doo-ban láttam, amikor becsöngettek egy elhagyatott házba, és az ajtó előtt egy csapóajtó várta őket. Itt is hasonló történt, viszont egy kicsit máshogy. Mutatom. Ha a valóságot nézzük, a deszkák nem tudták volna megütni a nő fejét, mert addigra a nő már rég a mélyben kellett volna, hogy legyen. Ezt a részt nézve kicsit ez jut eszembe. Negyedik rész. Nem kell Red Bull, hogy repülj. Elég, ha elgáncsolnak. A negyedik rész végén, amikor a betörők menekülnek a hátsó kijáraton, Kevin testvérei kigáncsolják őket, hogy elessenek. Viszont itt több volt, mint elesés. Hát igen, ez a repülés titka. Ezek voltak az észrevételeim, de van még pár, amin csak szimplán fogtam a fejem. I got it!
Ezzel a videóval így utólag szeretnék kellemes ünnepeket kívánni nektek. Ha tetszett a videó, akkor katta like-ra és katta feliratkozásra. Találkozunk 2019-ben a következő videóban. Addig is! Sziasztok!